Most már tudjuk, milyen elven működik a készülék. Tudjuk, hogy mindennapjainkban mennyire fontos a tiszta víz fogyasztása. Nem is maradt más hátra, mint a beszerelés otthonunkban. A Biocom legnépszerűbb Erro 105-ös készüléke az alábbi részekből áll: a szűrőegységből és egy 10 literes gyűjtőtartályból. Az egységcsomagban minden megtalálható, ami a beszereléshez szükséges: csatlakozók, csövek, sőt maga a kiengedő csap is. A szűrő egységben 3 előszűrő, egy 5 mikronos, egy szénszűrő és egy 1 mikronos szűrő, valamint a fordított ozmózis szűrő található. Annak ellenére, hogy a beszerelés nem bonyolult, azt javaslom, bízzuk inkább szakemberre a beüzemelést. Nekünk most a cég szerződött szerelője segít. Miután kibontottuk a csomagot, és meggyőződtünk arról, hogy minden alkatrész hiánytalanul és sérülésmentesen megtalálható, a hidegvíz betáplálás kiépítésével kezdjük a szerelést. Mielőtt hozzákezdenénk, ne felejtsük el, hogy a konyhai vízvezetéket el kell zárnunk. Az elzáró csapot általában a mosogató alatt találjuk, de az is lehet, hogy a vízóra mellett helyezték el. A készülék vízbekötéséhez a mellékelt menetes osztóelemet használjuk. Miután lecsavaroztuk a mosogató csaptelepéhez vezető bekötést, a helyére rögzítjük az osztóelemet, majd rögzítsük vissza a konyhai csaphoz vezető csövet. A víztisztító betápláló vezetékének rögzítéséhez szükségünk van a kisméretű elzárócsapra, amelyet szintén az egységcsomagban találunk. Miután teflonos menettömítő szalaggal megfelelő tömítéssel láttuk el az elzárócsapot, az osztóelem oldalán található menetes furatba csavarjuk, és villás kulccsal is rásegítünk a szoros rögzítésre. Ügyeljünk arra, hogy az elzárócsap zárt állásban legyen. A következő fázisként előkészítjük a szennyvízvezeték bekötését, amely a kiszűrt szennyeződések elvezetését szolgálja. A lefolyó csőbe, lehetőleg függőlegesen, egy 6 mm-es lyukat fúrunk. A műanyag szennyvízbilincs csatlakozási furatát egy hozzáadott öntapadós tömítéssel letömítjük, és behelyezzük a készülék szennyvíz elvezető csövét. Ügyeljünk arra, hogy a cső körülbelül 1 cm-rel lógjon túl a bilincs túloldalán. Ezután a műanyag bilincset felhelyezzük a lefolyó csőre, és megfelelő erősségben rögzítjük, ügyelve arra, hogy mindkét oldalon egyforma erővel húzzuk meg a csavarokat. Majd a víztisztító betápláló csövét rögzítsük az elzáró csaphoz, és megfelelő méretű villáskulccsal húzzuk meg az anyacsavart. A következő lépés a tisztított víz kifolyó csaptelep helyének kialakítása és felszerelése lesz. Ehhez jelen esetben a mosogató tálca egyik sarkában furatot készítünk. A csaptelep tetszés szerint a munkalapra is felhelyezhető. A hely kiválasztásánál győződjünk meg arról, hogy a kijelölt hely alatt van annyi hozzáférés, hogy a csaptelepet rögzíteni tudjuk. A pontos és esztétikus furat elkészítéséhez először célszerű előfúrnunk egy 6 mm-es fúróval, majd egy 12 mm-es fúróval megfelelő méretűre tágíthatjuk a lyukat. Végezetül a behelyezett csaptelepet a mosogatótálca aljához rögzítjük a mellékelt szorító anyákkal. A gyűjtőtartály bevezető csonkjára a megfelelő, lehetőleg teflonszalagos tömítés után felhelyezzük a műanyag zárócsapot, amit csak kézzel húzzunk meg.
Az előkészületek következő lépéseként a fordított ozmózis szűrő membránját kell behelyeznünk a helyére. Nyissuk ki a membránházat, csavarozzuk le a fedelét, majd a külön csomagolással ellátott membránt óvatosan húzzuk ki a tasakból úgy, hogy ne érintsük meg a kék fóliával ellátott részét, és lehetőleg egy mozdulattal helyezzük a membránházba. A készülék bekötésénél segítségünkre szolgálnak a gyári színjelölések. A különböző színekkel megjelölt csatlakozási pontokhoz egyszerűen a megfelelő színű csöveket kell rögzíteni. Amennyiben szükséges, a csövek hosszát méretre vághatjuk, de ügyeljünk arra, hogy olyan hosszúságot biztosítsunk, amely lehetővé teszi a készülék kiemelését az esetleges karbantartáshoz, szűrőcseréhez. A csatlakozásokat villás kulccsal is megerősítjük. Ezek után a berendezés üzemkész. Miközben a gyűjtőtartályt zárva tartjuk, megnyitjuk a hideg víz betáplálást lehetővé tévő elzárócsapot ügyelve arra, hogy a készülék lassan telítődjön meg vízzel. A csapot ezért csak félig nyitjuk meg. Így a beüzemelés pillanatában a készüléket nem a teljes hálózati nyomással terheljük. A berendezést jobbra-balra döntögetve légtelenítjük, eligazítjuk a csöveket, hogy ne feszüljenek, majd a készüléket a helyére tesszük. A rögzítéshez használjunk facsavarokat, amelyre akár fel is akasztható a készülék. Végül megnyitjuk a tisztított víz kiengedő csapot, és megkezdjük a készülék szűrőinek átmosását. Ezt körülbelül 5-10 percen át végezzük. Ez alatt előfordulhat, hogy az aktív szénszűrő kissé feketére festi vagy zavarossá, opálossá teszi a vizet, de fontos tudnunk, hogy ez normális jelenség ilyenkor. Miután a víz tiszta, áttetsző, elzárjuk a kiengedő csapot, és megnyitjuk a gyűjtőtartály csapját, hogy feltöltődhessen. Az első alkalommal célszerű teljesen leengedni a tartályt, ezzel biztosíthatjuk az átöblítést. Miután újra megtelt, már a megfelelő víznyomással csapolhatunk. És már is fogyaszthatjuk a szennyeződésektől 95, szerves anyagoktól és baktériumoktól 99%-ban megtisztított, jó ízű, édeskés, kellemesen lágy, tiszta vízünket. A készülék segítségével korlátlan mennyiségű, egészséges ivóvíz biztosítható az egész család számára, és erre sem lesz már szükség. Egészségükre! A tisztított vizet házi kedvenceink is szívesen fogyasztják. Sőt, a szobanövények is meghálálják, ha ezzel öntözzük őket. Az új tulajdonosok szemmel láthatóan elégedettek. Most nézzük, hogyan vélekednek azok, akik régebb óta használnak Biocom készülékeket.